Ha van nálad 2000 forint, megmutatok egy ügyes trükköt, amivel valódi pénzt tudsz csinálni. November végéig simán meg lehet csinálni 900 000 forintot, és bármelyik kártyára ki lehet utalni. Kelleni fog az új Chicken App. Először is már a regisztrációért kapsz 80 000 forint bónuszt. Ezt felhasználhatod az appban, vagy kiutalhatod a kártyádra. A játékban választ ki a 2000 forintot, és nyomd meg a startot. Az ötlet nagyon egyszerű, rányomsz, és a csirke előre megy, miközben érméket gyűjt. Minden lépés megszorozza a 2000 forintodat. Minél tovább mész, annál több pénzt csinálsz. Bármikor ki tudsz tálani és kivenni a pénzt. Ha új fiókod van, már az első próbálkozásnál simán meg tudsz csinálni 900 000 forintot. Ezután csak utalt ki a pénzt bármelyik kártyára. Próbáld ki!